akkor, mint a címből is láthatjátok, ma ultizni fogunk. 16 lapot kell osztani, de most én csak 8-at osztok. Akkor majd jelentkezek, ha megcsináltam az összerakást, meg mindenfélét nagyjából. És akkor készen vagyok. A paklit azt elteszem máshol. Úgyse lesz húzás. Na, ez. Na, úgy mutatom most, hogy így. Így a jó. Láttátok, összeraktam. A kettő felsőnek nincs semmi jelentősége, mert annak mert semmi más színem nincs. Itt van a második ellenfelé. És itt van a harmadik ellenfelé. Na. És akkor ugye a második ellenfél kezd, ahogy bemutattam, eldobja, ami neki nem elsőnek bemondja, hogy kontrázik, vagy ultizik, neki van egy ultija, de kevés van belőle. Mondja be a zöld ultit, mert láttátok, ahogy bemutattam, ott van neki egy zöld ultija. És akkor ő most játsza a zöld ultiját. Ász. Most a harmadik ellenfél jön, és akkor ő neki a legnagyobbat kell ebből rakni neki. Ez a király neki. Belerakja a királyt, mert van még egy hetesed, az a legkisebb, és akkor nekem kell belerakjam a felsőt. És akkor így kijött, hogy felső király ász, és akkor így az enyém. És akkor én játszom neki, mondjuk a tök. Üti, viszi, játszik, üti, nem üti, én viszem. Játszok, jaj, ez az, na mindegy. Üti, üti, és akkor felső, ász, üti, piros, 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 viszi, és akkor ugye most nekem már csak ez a lap maradt. Ő kijátszik a pirosával, én lerakom, már győztem, és akkor ő megüti, és akkor mindenkinek egy lap maradt a végére, és ő megütötte. Ővé lett a legtöbb ütés. És most következek egy kis Szeneóra. Tanítani fogok valamit. Na csúny, iratkozzatok fel és nyomjatok a lájkot!